Sziasztok! Ismételten egy TCL TV-nek a tesztjével jelentkezem, amely hatalmas népszerűségnek örvend a piacon. Egészen pontosan a TCL C765 QD Mini LED TV-vel. A panel natív felbontása 4K 144 Hz képfrissítés mellett természetesen támogatja az összes jelenleg elérhető HDR szabványt, tehát a HDR10-et, a HDR10 Plus-t, a Dolby Vision-t, a HLG-t és a HGIG-t is. A TV hangzásáról beépített 2.1 csatornás OnQ hangfalrendszer gondoskodik. A játékosok is megkapnak mindent, amire csak szükségük lehet, így támogatott a VRR összes formája, tehát az AMD FreeSync Premium Pro és az Nvidia G-Sync is. Nem is húznám többet az időt, lássuk, mire képes a tévé. A C765 ultravékony prémium keret nélküli kialakítást kapott. A keret szürke szálcsiszolt fémből készült, szépen lekerekített sarkokkal, illesztési és szerelési hibák nélkül. Vastagsága csupán 2 mm. Jobb oldalt a felső harmadban a keretre rá van hajtogatva egy fém címke, Premium QD Mini LED gravírozással, ami egyedi kinézetet biztosít a tévének, és valljuk be, nagyon menően néz ki. A panel a keret szélétől 1 cm-re ad képet. A tévé alján középen fogad minket a gravírozott TCL logó, alatta található egy sziget, mely magába foglalja a beépített mikrofont, a bekapcsoló gombját, az infraérzékelőt, valamint az állapot visszajelző ledeket, és itt van a tévé egyetlen gombja is. A tévé hátulja teljes egészében műanyagból készült, az egyhangúságot négyzetes textúrázottság dobja fel. Ami a tévé hátulján megragadja a felhasználó figyelmét, az a beépített OnQ mélynyomó, mely 20 wattos, a keret aljába beépítve két oldalon találjuk az egyenként 15 wattos lefelé sugárzó hangszórókat. Középen a talp csatlakozásához közel található egy kábelrendező, melyből közvetlenül az állvány hátuljába tudjuk vezetni a kábeleket, és részben elrejteni azokat. Falra szereléshez VESA 400x300-as szabványt támogató fali konzolra lesz szükségünk az 55 szolos modell esetében. A TV maximális vastagsága 300 mm. A TV talpa középen helyezkedik el, belseje fémmel van megerősítve a stabilitás miatt, de a külső borítása műanyag, amely kinézete szépen passzol a tévéhez. Az állvány is tartalmaz kábelrendezőt, így szépen el tudjuk vezetni a kábeleket. A talp körülbelül 9 cm-re emeli meg a tévét. A C765 gond nélkül támogatja a Dolby Atmos és DTS:X hangformátumokat is, a hangminőség az átlag felett van, köszönhetően a tévé hátuljába épített, idézőjeles mélynyomónak. Extra funkcióként lehetőség van a tévé hangzását kalibrálni a távirányítóba beépített mikrofon segítségével. Ez egy pár másodperces folyamat, aminek során akusztikailag optimalizálásra kerül a hang a tévé környezetének megfelelően. Az anyaghasználatban nem igazán lehet belekötni, egyedül a hátlap kopogós műanyag. Az összeszerelés minősége tökéletes, minden sarokban szépen lekerekített formákat kapunk, összeszerelési és illesztési hibákkal egyáltalán nem találkozni egyik oldalon sem, és a tévé hátulján sem. A csatlakozók szemből nézve a tévé jobb oldalán kaptak helyet. Összesen egy darab USB csatlakozóval van szerelve a tévé, de szerencsére ez 3.0 szabvánnyal rendelkezik. Az Ethernet csatlakozó természetesen csak 100 megabit per szekundum sávszélességre képes, itt láthatjátok a méréseket. A Wi-Fi modul támogatja az 5 GHz-es üzemmódot. Érdemesebb Wi-Fi kapcsolatot használni az általa biztosított nagyobb sávszélesség miatt. Összesen 4 darab HDMI csatlakozót kapunk, melyek közül 2 darab 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, így 48 gigabit per szekundumos sávszélességre képesek, 4K felbontás mellett maximum 144 Hz-es képfrissítést támogatnak. Míg a maradék 2 darab HDMI csatlakozó sávszélessége 18 gigabit per szekundum, így ezek maximum 4K 60 Hz-re képesek. Sajnos az EARC csatlakozó az egyik 144 Hz-es bemeneten kapott helyet. Kapunk még egy darab földfelszíni és egy darab műholdas csatlakozót, egy optikai kimenetet, egy CI Plus foglalatot és egy darab audio-videó bemenetet. Ha támogatni szeretnéd a csatornám működését, kattints a csatlakozás gombra, és legyél te is rajongói tag exkluzív tartalmakért. Vagy használd a szuperköszönet gombot. Köszönöm! Ha te is a tökéletes képet szeretnéd kihozni a tévédből vagy projektorodból, keresd meg bátran professzionális ISF minősített kalibrálásért, melyet akár a világ legjobb műszereivel végzek el.
Immár csak egy darab távirányítót kapunk a tévéhez, ami ötvözi a korábbi 2 darab távirányító tulajdonságait. A távirányító műanyagból készült, gombjai gumírozottak, párosítás után Bluetooth segítségével kommunikál a tévével. Megtalálható rajta minden fontos gomb, és kapunk dedikált gombokat a különböző streaming szolgáltatókhoz. Kapunk egy dedikált gombot a hangalapú vezérléshez, amely magyar nyelven korlátozottan működik, bemenetet tudunk vele váltani, a többi funkciója inkább csak a YouTube-on és appokban történő keresésre korlátozódik, angol nyelven viszont minden funkcionalitása tökéletesen működik. Mutatok is egy rövid videót a működéséről. HDMI 1. Milyen az időjárás? What's the weather? Right now in Toca del Taro it's -1 degree and cloudy. Lehetőség van érintésmentesen vezérelni a tévét a Google hangsegéd és a tévébe épített mikrofon segítségével. Elég csak kimondanunk, hogy Hey Google és a parancsszót, ez a funkció is csak angolul működik tökéletesen. A tévé lelkét a Google TV operációs rendszer képezi, mely Android 12 alapokra épül. A Google TV rendszer biztosítja a könnyű navigációt és a személyre szabott ajánlásokat. Továbbá integrált Google Asszisztens, Chromecast és AirPlay 2 funkciók segítik a különböző eszközök közötti problémamentes csatlakozást. Bekapcsolásnál a főképernyő fogad minket. Itt találjuk az előretelepített alkalmazásokat is. Előretelepített alkalmazások között megtalálható a Netflix, a Disney+, a YouTube, az HBO Max, a Prime Video, az Apple TV és még sok más. Az alkalmazások tetszőleges sorrendben rendezhetőek, illetve lehetőség van törölni az alkalmazásokat, és akár újakat is hozzáadni a listához. A főképernyőn személyre szabott ajánlásokat kapunk a legújabb tartalmakra vonatkozóan. Lehetőség van új alkalmazások telepítésére is, a Google rendszernek hála nincs olyan alkalmazás, amit ne találnánk meg. A távirányítón a fogaskerék ikonnal jelzett gombot megnyomva előhozhatjuk a tévé mindenre kiterjedő beállításait. Itt a beállítások garmadája fogad minket, beleértve a képet, a hangot, a hálózatot, egy szóval mindent. A távirányító 3 vízszintes vonallal jelzett gombját megnyomva érjük el a gyors beállítás sávot, itt a leggyakrabban használt beállításokhoz férhetünk hozzá, hogy csak párat említsek, itt állíthatjuk a fényerőt, válthatunk kép- és hangmódot, stb. Lehetőségünk van itt is sorba rendezni a beállításokat, és új funkciókat is hozzáadhatunk a menüsávhoz. Van még egy harmadik típusú menüsáv, ami nagyon hasonlít az előzőre, itt a legutóbb használt alkalmazásokat találjuk, és ez a menüsáv is teljesen testre szabható. Innen indítható el a Multiview alkalmazás, melynek segítségével egyszerre nézhetjük a tévé vagy alkalmazás és több mobiltelefon képét a képen, viszont a maximális felbontás 4K 30 Hz-re van korlátozva, esetenként Full HD 60 Hz-re. A TV menürendszere jól átgondolt, könnyen használható és gyors. Jelenleg a Google TV rendszere az egyik leggyorsabb a piacon. Akadásnak nyoma sincs, egyetlen egyszer sem fagyott le a tévé a teszt során. A magyar fordítások sajnos nem sikerültek, minden esetben jól. A YouTube tökéletesen és gyorsan működik, támogatja az UHD felbontást 60 Hz-es képfrissítés mellett, és természetesen a HDR és HLG formátumot is tökéletesen kezeli. A működése és a videó tekerése gyors, minden úgy működik, ahogy kell. A TV beépített média lejátszója jó lenne, ha látná a nagyobb adathordozók tartalmát, de sajnos nálam nem tudott mit kezdeni, a 128 GB-os pendrive-val sem, ha azon sok videó volt, egyszerűen nem olvasta be róla a tartalmat, és a nagyobb fájlok lejátszása pedig nem működik. Egyébként támogatja a HDR10, HDR10 Plus, HLG és Dolby Vision tartalmakat is, és a dinamikus metaadatokat is jól kezeli. A formátum támogatása beépített lejátszókhoz mérten nagyon jó, kezelése egyszerű, a tekerés gyors, és támogatja a feliratok kezelését is. Hangformátumok kezelése terén sem lehet panaszunk a formátum támogatásra, ugyanis a Dolby Atmos és a DTS-X is támogatott. Érdemes a tévére feltelepíteni a Kodit vagy a Plexet, és a fent említett problémák teljesen megoldódnak. A C765 támogatja a Quick Media Switchinget, vagyis a gyors bemenetváltást, így nem kell hosszú másodpercen keresztül bámulni a fekete képet, amikor bemenetet váltunk, a forrásváltás azonnal megtörténik. A tévének természetesen semmilyen gondot nem okoz a 23,976 ezred hertzes videók kadenciahelyes megjelenítése, a filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadenciahelyesen, juddermentesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni, mind külső forrásokból,
mind pedig a tévé beépített médialejátszóját és applikációit használva. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy kikapcsoljuk a képtisztasági beállításokat. Fontos kiemelni, hogy a tévé belső lejátszója kaddenciahelyes 23,976, 24, 25, 30, 50 és 60 Hz-es videók esetében is. Abban az esetben, ha valakit zavarna az alacsony képkockaszám miatt a pásztázó kameramozgásoknál jelentkező, akadozó darabos mozgás, akkor kapcsolja be a mozgás interpolációs beállításokat, és a vibrálás csökkentést állítsa az ízlése szerint. Viszont ennek a használata mindenképpen képhibákat fog eredményezni. Fontos kiemelni, hogy nagyon jól működik a mozgás interpoláció, ugyanis viszonylag kevés képhibával lehet találkozni a többi tévéhez képest. A használata egyedi ízlés kérdése, szerintem semmi szükség nincs rá, ugyanis sokkal kevésbé látható az akadozás, vagyis a stutter, mint az OLED tévék esetében. Kiváló mozgás megjelenítést kapunk hála a 144 Hz-es panelnek. Kikapcsolt mozgásinterpoláció mellett a már jól megszokott 300 sor körüli mozgásfelbontást kapjuk. Bekapcsolt állapotban ez könnyedén 1080 sorra és akár felé is emelhető. A C765 rendelkezik BFI funkcióval is. A BFI azt az eljárást takarja, amikor a tévé fekete képet szúr be a képkockák közé rendkívül gyorsan, ezzel átverve a szemet, hogy magasabb mozgásfelbontást szimuláljon. A C765 esetében semmiképpen nem ajánlom a BFI bekapcsolását, ugyanis csak 60 Hz-en működik. Itt láthatóak a méréseim ezzel kapcsolatban. Ennek okán pedig bekapcsolt BFI mellett nagyon villog a kép, valamint a fényerő is drasztikusan lecsökken, több mint 50%-át elveszítjük a fényerőnek, arról nem is beszélve, hogy fárasztja a szemet, a mozgásfelbontást pedig csak 600 sor körülire növeli meg. A C765 a MediaTek Pentonic 700-as chipet és az AIPQ 3.0 engine-t használja a képfeldolgozásra. A felskálázás minősége nagyon jó. A Full HD-s anyagokat nagyon szépen felskálázza, a 720p-s tartalmak felskálázása is jó, ami viszont már nem mondható el az 576p és az alatti felbontású anyagokról. Persze, nézhető képet kapunk még így is, de itt van hova fejlődni. Nyilván a natív felbontású UHD anyagokkal érzi igazán elevében magát a tévé, az UHD tartalmak borotva élesen jelennek meg a képernyőn, csodálatos részletgazdagságot nyújtva. Tévéadásoknál még manapság is fontos a váltott soros mozgás megjelenítés, ezen a téren tökéletesen teljesít a C765. Jól látható, hogy a hajón lévő kötelek mindig szép élesek maradnak, nem csíkozódnak be, semmi panaszunk nem lehet. Különböző streaming szolgáltatóknál is tökéletes mozgás megjelenítést kapunk, ez alól egyedül csak a beépített Netflix applikáció a kivétel. Ott sajnos akadások előfordulhatnak Dolby Vision esetében, ezen csak úgy tudunk segíteni, hogy a képmódot Dolby Vision világosra állítjuk. Azt nem tudtam eldönteni, hogy ez a Netflix applikáció vagy a firmware hibája, de remélhetőleg egy jövőbeli firmware frissítés megoldja ezt a problémát. Ha külső eszközt használni Netflix esetében, például egy Fire Sticket, akkor ez a probléma nem áll fent. Ha nem OLED tévéről van szó, akkor mindig kérdéses a betekintési szög. Ebből a szempontból a C765 nem teljesít jól. Nagyon hamar elkezdenek fakulni a színek, és veszik a kép kontrasztossága, ha nem szemből nézzük a tévét. Körülbelül 25-30 foknál kezdődik el a kép fakulása. A képernyő eléggé tükröződik, ezért mindenképpen legyünk figyelemmel a tévé elhelyezésére, már csak abból a szempontból is, hogy a minimális tükröződés is rontja az élményt. Pozitívum, hogy akárhogy esik a fény a képernyőre, mindig mély feketéket kapunk, és nincs kontrasztvesztés sem. További pozitívum, hogy hatalmas fényereje van a tévének, így a tükröződésen egy kicsit úrá tudunk lenni. Minden tévénél az egyik legkényesebb terület a panel uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép a teljes panel területén. A panel homogenitás két részből tevődik össze. Az egyik összetevője, hogy a panel különböző területein mennyire egyezik meg a fényerő, a másik összetevője pedig, hogy ugyancsak a panel különböző területein mennyire egyezik meg a színhőmérséklet. Mindkettő területet figyelembe véve 100 pontból 62,5 pontot ért el a C765, ami nem igazán jó eredmény. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés, 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. Ha nem vesszük figyelembe a színhőmérséklet eltérését, akkor már sokkal jobb a helyzet, ebben az esetben 82%-os a panel homogenitás.
A rossz pontszám ellenére homogenitásbeli problémák, legyen szó felhősödésről, dirty screen effektről vagy tintingről, nem igazán láthatóak valós tartalmak esetében. Ahogy ezen a teszt videón is láthatjátok, sem filmek, sem pedig bármilyen más tartalom esetében nem igazán fognak jelentkezni ilyen jellegű problémák, viszont aki extrém érzékeny erre, az észreveheti. A C765 közel tökéletesen jeleníti meg teljes képernyőn az 5-10-15%-os luminancia szintű fehéret is, magyarul a sötét szürkét, sem bending, sem zajosodás nem tapasztalható. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2025 legújabb szoftverét használtam, valamint a világ legjobb referencia műszereit. A 2 nanométeres felbontásra képes Jetty Specbos 2501 Hi-Res referencia spektroradiométert és a Klein K10A referencia kolorimétert, valamint egy Bit Perfect mintagenerátort, ugyanis ezek hiányában nem a valóságot tükrözik a mérések és a kalibráció. A TCL C765 támogatja a hardveres 1D és 3D LUT kalibrációt, mely a lehető legjobb eredményt garantálja. Sajnálatos módon a tesztre kapott tévé esetében ez az opció nem működött megfelelően, így manuális kalibrációt kellett végezni. Időközben kaptam egy ügyféltől kalibrálásra egy C805-öt, amelyen tökéletesen működött a hardveres kalibráció, szóval egy újabb firmware valószínűleg már megoldotta ezt a problémát. Gyárilag a legszínhelyesebb képmódot a mozi képmód adja. Gyári beállításokkal 580 nit a fényerő 10%-os ablakban mérve. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 6,8, a maximális 13,6 lett. A színhőmérsékletet tekintve egyből szembetűnik, hogy rendkívül sok a kék szín összetevője a képen, ezért nagyon hideg színvilágot kapunk. A gamma görbe kicsit hullámzik, átlagosan 2,3 körül fut, a rendkívül sötét részeknél, szóval 1% stimulus környékén eltűnnek a részletek. A színeket vizsgálva az átlagos delta E eltérés 5,8 lett, a maximális pedig 13,8. A legfőbb problémát a cián és magenta színek megjelenítése okozza, színezettségi problémák miatt. Rengeteget lehet javítani majd a kalibráció során. HDR esetében gyárilag szintén a mozi képmód adja a legszínhelyesebb képet. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát tekintve az átlagos delta E eltérés 5,74, a maximális 12,91 lett. Lényegében HDR esetében is ugyanaz a probléma, mint SDR esetében, tehát túl kékes, hideg a kép. Viszont az EOTF görbe elég szépen követi a referencia görbét, HDR esetében gyári beállítással sem jelentkezik black crash. P3 szintér különböző szaturációs szintjeit vizsgálva sem jó a helyzet, az átlagos delta E eltérés 5,37, a maximális 13. Szinte egy az egyben ugyanaz a helyzet, mint SDR esetében, színezettségi és telítettségbeli problémák is vannak. Dolby Vision esetében a sötét képmód adja a legszínhelyesebb képet. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 5,79, a maximális 13,2 lett. Az EOTF görbe 30%-os luminancia szintig szépen követi a referencia görbét, felette viszont jóval világosabb képet kapunk a szabványtól, aminek sokan akár még örülhetnek is. A gyári színhelyesség kísértetiesen hasonlít a HDR gyári színhelyességéhez. Színek esetében az átlagos delta E eltérés 5,48, a maximális 11,8 lett. Egyértelműen rendkívül sokat lehet még javítani a gyári kalibráción. Kalibrálás után a fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva referencia szintű értékeket sikerült elérni. Az átlagos delta E eltérés 0,4, a maximális 1. A gamma görbe hatalmasat javult és immár szinte tökéletesen követi a referencia 2.4-es görbét, black crash nagy részét is sikerült eltüntetni, így minden sötét közeli részlet tökéletesen jelenik meg a képen. A színeket vizsgálva is hatalmas javulást sikerült elérni, az átlagos delta E eltérés 0,7, a maximális 3,6 lett. Csak a kék szín 100%-os szaturációja haladja meg a kritikusnak számító delta E3-as szintet, 90%-os szaturációs szintig lényegében referencia szintű színhelyességet kapunk. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron néztem meg a tévé tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok, valamint a zöld szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta E eltérés ebben az esetben 0,7, a maximális 3,8. Itt is csak a 100%-osan szaturált kék szín
szín okoz problémát, illetve a magenta, ezt a két szint leszámítva Delta E2 alatt van mindenhol az eltérés, ami szép eredmény. A HDR kalibráción is sikerült bőven javítani. Immár a fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében is nagyon szép eredményt kapunk. Az átlagos Delta E eltérés 0,44, a maximális 1,15. Ez lényegében referencia szintű eredmény. Az EOTF görbe teljesen pontosan követi a referencia görbét. Black Rush HDR esetében sem jelentkezik, mindig szép, dinamikus, részletgazdag képet kapunk. P3 szinteret vizsgálva kalibrálás után az átlagos Delta E eltérés 1,6, a maximális 3,96. Ha megfigyeljük a különböző szaturációs szinteket, jól látszik, hogy nagy részük a referencia 1-es szint körül mozog, egyedül a 100%-os szaturációval rendelkező zöld és sárga szín haladja meg a Delta E3-as szintet, ami azért van, mert a tévé nem képes lefedni a teljes P3 szinteret. Ez is rendkívül szép eredmény. A BT2020 szintér esetén az átlagos Delta eltérés 1,41, a maximális 4,99, ugyancsak szép eredmény. HDR esetében is lefuttattam egy speciális színeket tartalmazó színellenőrző mintasort, ebben az esetben a fénysűrűséget is figyelembe véve az átlagos eltérés 1,7, a maximális 1,95 lett. Panaszunk ebben az esetben sem lehet. Mostantól minden tesztemben HDR és Dolby Vision esetében is le fogok futtatni egy analízist, amely valós HDR filmekből tartalmaz különböző színeket nagy fényerővel. Erre azért van szükség, hogy még jobban összehasonlíthatóak legyenek a tévék és a különböző technológiák, mint például az OLED, QD-OLED vagy Mini-LED. Ebben az esetben az átlagos Delta eltérés 1,41, a maximális 3,42. Ez brutálisan jó eredmény, OLED-ek esetében a színek kevés fényereje miatt ettől jóval nagyobb eltérések vannak. Nézzétek csak meg az LG C4 OLED TV méréseit. Kalibrálás után Dolby Vision esetében hatalmas a javulás. A fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében az átlagos eltérés 1,6, a maximális 4,34. Immár az EOTF görbe is sokkal jobban követi a referencia görbét, egyedül a roll-off pontnál, tehát 70 és 80%-os stimulus között van egy kis probléma, mégpedig egy kicsit világosabb kép formájában. Ami fontos, hogy Black Rush nem jelentkezik. Színek tekintetében is referencia közeli eredményről beszélhetünk, a fénysűrűséget is figyelembe véve, az átlagos Delta eltérés 1,1, a maximális 1,68 lett. Ez nagyon szép eredmény. Kalibrálás után a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség esetén 1281 nit. A grafikonon láthatóak a különböző képernyő lefedettséghez tartozó fényerő szintek. Teljes képernyő lefedettség esetén a maximális fényerő 688 nit. A C765 az abszolút csúcs fényerejét 25% képernyő lefedettség esetében éri el 1500 nit mellett. Csúcsfénysűrűség tekintetében a C805-höz viszonyítva körülbelül 40%-os a javulás. A fényerő stabilitást vizsgálva jól látszik, hogy elég stabil a C765. A kezdeti 1280 nit körülbelül 3 perc alatt csökken le 1200-ra, és 4 perc elteltével is még majdnem eléri az 1200 nitet. Csodálatos eredmény. Mivel a C765 nem OLED TV, hanem Mini-LED, ezért ideiglenes képvisszamaradás nem jelentkezik. P3 szintér lefedettség XY térben mérve 91,32%, UV térben mérve 95,9% lett. A BT2020 szintér lefedettség XY térben mérve 73,14%, UV térben mérve 78,5%. A szintérfogat 1000 nit fénysűrűség mellett egészen pazar, P3 esetében 129%, BT2020 szintérben pedig 87%. 2000 nit esetében a P3 szintérfogat már csak 58%, a BT2020 szintérfogat pedig 39,5%. A C765 tone mapping algoritmusa valamennyire testre szabható a TV menüjében a dinamikus hangtérképezés menüpont alatt, illetve megadható a TV menüjében a TV maximális fényereje is, ami szintén kihatással van a tone mapping működésére. Gyári beállításokkal a C765 különböző tone mapping algoritmust használ 1000, 4000 és 10.000 nites HDR masterek esetében azért, hogy a lehető legtöbb részletet megjelenítse a nagy dinamika tartományú felvételekből. A különbség a roll-off pont kezdetében és a roll-off görbe hosszában van, minél több nitre van masterelve a videó tartalom, annál hamarabb kezdődik a roll-off és annál inkább elnyújtottabb.
Ezen a tesztábrán jól látható, hogy HDR esetében, ha a dinamikus hangtérképezés egyensúlyra van állítva, akkor a C765 körülbelül 1400 nitig képes megjeleníteni a szürke skála és az elsődleges, valamint másodlagos színek részleteit. Fényerő prioritás opció mellett pedig 1000 nitig őrzi meg a részleteket. A részletek megtartására kihatással van a dinamikus hangtérképezés beállítása, abban az esetben, ha a legvalósághűbb képet szeretnénk kapni, akkor a kikapcsolt állapotot kell választanunk, ugyanis az összes többi mód irreálisan megemeli a kép átlagos fényerő szintjét, átlagos tartalmak esetében, egy szóval túlontúl világos lesz a kép, valamint a fényerő prioritása opciót választva rengeteg részlet tűnik el, ég ki a képen. Color banding, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Nem igazán tudjuk csökkenteni ezt a jelenséget, hiába kapcsolgatjuk a hozzátartozó beállításokat. A tesztábra alapján a C765 képes feldolgozni és tökéletesen megjeleníteni a 10 bites tartalmakat, ami nem meglepő, hiszen a panel natív 10 bites. 10 bites tartalmak esetében rendkívül szép színátmeneteket kapunk, semmi szükség a color banding csökkentésére, ami amúgy is a finom részletek elvesztésével járna. Nézzétek meg az égbolt színeit, banding abszolút nem tapasztalható. 8 bites tartalmak esetében előfordulhat, de ott is ritkán. Vizsgáljuk meg a kontrasztarányt és a fekete mélységét. A TCL C765 a QD Mini-LED technológiát használja, mely LED TV közül a legfejlettebb háttérvilágítási technológia, ezért könnyedén lekörözi a hagyományos LED TV kontraszt arányát és fekete szintjét, de elmarad az OLED tévéktől. Az on-off kontraszt arány lényegében végtelen lett, ami már érdekesebb terület az a különböző ADL szintek mellett mért kontraszt arány. Az ADL az átlagos képernyő fényerő szintet jelenti, itt láthatjátok is a mérésekhez használt mintákat. Mivel a háttérvilágítás nem pixelenként van vezérelve, hanem zónánként, ezért az egyidejű kontraszt arány függ az ADL szinttől. Az ANSI kontraszt arány Local Dimming magas beállítás mellett 4561 az 1-hez lett. 10%-os ADL mellett a kontraszt arány 7949 az 1-hez, 2% esetében 29315 az 1-hez. Ha egy háttérvilágítási zónába egyformán esik fekete és fehér tartalom, ez a legrosszabb eset, akkor 4561 az 1 körüli kontraszt aránnyal számolhatunk. Az 55-szoros C765 720 darab háttérvilágítási zónával rendelkezik, vízszintesen 36 darabot, míg függőlegesen 20 darab zónát kapunk. A Local Dimming algoritmus nagyon gyorsan működik, nincs utánhúzás gyors mozgások esetében sem, azonnal megemelkedik a zóna fényereje, amint arra szükség van. A zónák közötti váltáskor kizárólag tesztvideó megfigyelhető, hogy a fényerő egy pillanatra megemelkedik a panel teljes területén. Viszont filmek esetében ebből semmi nem látszik. Az ilyen anomáliák tesztelésére tökéletes jelenet a Men in Black eleje, amikor fekete háttér előtt fehér feliratok jelennek meg. Jól látszik, hogy nagyjából konzisztens marad a fényerő, a fekete szint nem emelkedik meg. Amikor feltűnnek a feliratok, akkor viszont a csillagok fényereje egy kicsit megemelkedik, de ez megszokott jelenség a mini LED tévéknél, és a C765 esetében csak egészen minimális ez a jelenség. Blooming csak minimálisan látható és leginkább csak tesztvideóval figyelhető meg, a filmek felirata körül nem kell tőle tartani. 21:9 képarányú filmek esetében az alsó és felső fekete sáv nem teljesen feketén jelenik meg, hanem inkább sötét szürkén. Ha valaki nem kifejezetten erre figyel, akkor nem igazán fogja észrevenni. A fekete közeli részleteket rendkívül szépen jeleníti meg a tévé, blokkosodás és zajosodás nem látható. A nagyon sötét tartalmak esetében, amikor nincs semmilyen világos tartalom a képen, akkor is egészen szép, dinamikus képet kapunk, sokkal dinamikusabbat, mint egy nem mini-ledes tévé esetében. De az OLED szintjét, vagy egy drágább mini-LED szintjét nem ér el a C765. Black crash, vagyis a sötét részletek elvesztése egyáltalán nem jelentkezik, jól vizsgázik a tévé. Itt emelném ki, hogy valóban nincs black crash, de a fekete közeli részek fényerő szintje kicsit emelkedett. Egy szóval világosabbak a fekete részletek, mint kellene, aminek viszont sokan örülni fognak, főleg azok, akik mindent látni szeretnek a sötét részletekben. Vizsgáljuk meg külön a HDR és Dolby Vision tartalmakat is. Ahogy korábban már említettem, a TV maximális fényereje 1300 nit körül mozog. 100% képernyő lefedettség esetében is 700 nit körüli fénysűrűségről beszélünk, aminek következtében a nagyon világos jeleneteknél sokkal világosabb, látványosabb képet tud megjeleníteni a C765, mint egy OLED TV. Ennek okán világos szobába is jobb választás.
Éppen ezért a nagy fényerővel operáló HDR és Dolby Vision tartalmak nagyon látványosak. A színek fényereje is kellően nagy, színek fényereje alatt gondolok elsősorban a lávára, a tűzre, az izzó dolgokra, amelyeket nagyon látványosan tud megjeleníteni a tévé, egyszerűen élvezet nézni ezen tartalmakat. Amit muszáj megemlíteni, hogy filmek esetében mindig aktív valamilyen szinten a dinamikus tone mapping, ezért általánosságban véve világosabb képet kapunk a szabványnál. Legoptimálisabb kikapcsolt dinamikus hangtérképezés mellett használni a tévét. Amit még muszáj megemlíteni, hogy a tone mapping, a színhőmérséklet és az EOTF görbe erősen függ attól, hogy a képernyő mekkora részét fedi le világos tartalom, ahogy azt ezeken a méréseken is láthatjátok. Professzionális kalibrálás után, ami abszolút nem összekeverendő a bolti kalibrációval, minden tartalomnál, legyen szó SDR, HDR vagy Dolby Vision tartalmakról, rengeteget javul a színhelyesség, sőt referencia közeli állapotot lehet elérni. Tökéletes bőrszíneket és színárnyalatokat kapunk. Az inputlag felbontástól független. Mozimódban 60 Hz esetén Full HD és UHD felbontás mellett Local Dimming magas beállítással 175,2 millisekundum az inputlag, a válaszidő 58,6 millisekundum, a teljes válasz pedig 233,8 millisekundum. Game módban 60 Hz-en felbontástól függetlenül Local Dimming magas beállítással 40,5 millisekundum az inputlag, a válaszidő 42,2 millisekundum, a teljes válasz pedig 82,7 millisekundum. Game módban 120 Hz-en felbontástól függetlenül Local Dimming magas beállítással 30,6 millisekundum az inputlag, a válaszidő 61,4 millisekundum, a teljes válasz pedig 92 millisekundum. Game módban 144 Hz-en felbontástól függetlenül Local Dimming magas beállítással 23,7 millisekundum az inputlag, a válaszidő 60,6 millisekundum, a teljes válasz pedig 84,3 millisekundum. Game módban 120, 144, illetve 240 Hz-en felbontástól függetlenül kikapcsolt Local Dimming mellett 11 millisekundum az inputlag, a válaszidő 15 millisekundum, a teljes válasz pedig 26 millisekundum. A TCL 55C765 az EISA által elismert gamer kategória győztese. Játékosok számára nagyszerű hír, hogy egy C765 támogatja a 144 Hz-es képfrissítést. Támogatott továbbá az ELLM, vagyis az automatikus alacsony késleltetési mód, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk. Ha konzolt kötünk a tévére, akkor azon a bemeneten rögtön játékmódba vált a tévé. Ha konzolról szeretnénk egyszerre játszani és filmet is nézni, akkor is automatikusan vált a tévé a játékmód és a mozi képmód között. Erről is vettem fel videót, és mint ahogy láthatjátok, ha filmet indítunk a konzolról, akkor a tévé kilép a játékmódból, illetve ha befejeztük a filmet és visszalépünk a konzol menüjébe, ismét visszavált játékmódba a tévé. Természetesen a C765 támogatja a VRR-t is, vagyis a változó frissítési frekvenciát, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. Konzolok esetében a VRR 48 és 120 Hz között támogatott. VRR esetében sem tapasztaltam vibrálást, poszterizációt, bendinget és egyéb nem kívánatos jelenséget. Amit fontos kiemelni, hogy játékmódban is teljes értékű Local Dimming funkciót kapunk, és játékmódban is tökéletesen kalibrálható a tévé. Azt azért tegyük hozzá, hogy aktív Local Dimming mellett megnő az input lag, bár a legtöbbeknek ez fel sem fog tűnni. 144 Hz és bekapcsolt VRR mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080 soros vertikális felbontást. A C765 rendelkezik 240 Hz-es Game Acceleratorral is, ekkor 240 Hz-en üzemel a panel, de cserébe a felbontás drasztikusan lecsökken, Full HD-ra esik. A TV rendelkezik Game Bar funkcióval, ami Game Master Pro 3.0 névre hallgat. A Game Baron a felső sávban láthatjuk, hogy hány FPS-sel fut éppen a játék, be van-e kapcsolva a VRR, a HDR és az ELLM. Az alsó sávban elérhetünk különböző beállításokat is. Bekapcsolhatjuk a célzás segítést, ekkor egy célkereszt rajzolódik ki a képernyő közepére, melynek megválaszthatjuk az alakját, a méretét és a színét is. Különböző képmódok közül is választhatunk, de a legjobb eredeti beállításon hagyni.
Kapunk egy árnyékkiemelő funkciót is, amellyel a kép sötét részleteit világosíthatjuk ki, hogy többet lássunk a sötétben, ezáltal csalhatunk is a játékokban. A legjobb kikapcsolt állapotban hagyni, viszont jól jöhet akkor, ha nagyon világos körülmények között játszunk. A Game Master Pro-ban bekapcsolhatjuk a HGG funkcionalitást, amely azért felel, hogy a HDR játékok esetében a konzol már a tévénk maximális fényerejét figyelembe véve tudja kirenderelni a HDR képet. Ezáltal optimálisabb képet kapunk. A HGG tökéletesen működik, amit a műszeres mérések is alátámasztanak. Ahhoz, hogy a konzol tudja, mire képes a tévénk, lépjünk a konzol HDR kalibrációs menüpontjába. PS5 esetében az első és második képernyőn is 18 kattintásra lesz szükségünk, hogy a napocska egybeolvadjon a háttérrel, az utolsó képernyőn a fekete szín beállításnál pedig 2 kattintásra, hogy elkerüljük a fekete közeli részletek elvesztését. Mint ahogy a sötét jelenetekkel operáló HDR filmek esetében, úgy a sötét HDR játékoknál sem jelentkezik Black Crash, mindig minden részletet tökéletesen látni lehet. Xbox tulajoknak jó hír, hogy a C765 támogatja Dolby Vision képmódot 120 Hz mellett is. Ahhoz, hogy monitorként megfelelően tudjuk használni a tévét, a PC képmódot kell kiválasztanunk, ugyanis csak ekkor érhető el a színek teljes kroma átvitele, és innentől kezdve tökéletesen használható a tévé monitorként is. A legapróbb betűk is tökéletesen élesen jelennek meg bármilyen színű háttér előtt, még 4K felbontás és 144 Hz esetében is. Ha nem PC képmódban használjuk a tévét, akkor az apró szöveg bizonyos esetekben olvashatatlan lesz, és 4:2:2 kroma átvitelt kapunk. Fontos kiemelni, hogy PC képmódban nem érhető el a local dimming, így a kontrasztarány jó részéről le kell mondanunk. Viszont egy újabb firmware frissítés, ami jelenleg most tesztfázisban van, engedélyezi PC módban is a local dimminget. A C765 támogatja az AMD FreeSync Premium Pro-t és az Nvidia G-Sync-et is, amelyek tökéletesen működnek a tesztjeim alapján 30 és 144 Hz között. Jelenleg az 55 szolos TCL C765 ára 280 000 forint körül mozog. Mondanom sem kell, hogy ezen az áron nem lehet kapni másik tévét, ami megközelíteni a C765 tudását és képminőségét. Világos nappaliban is tökéletesen megállja a helyét, köszönhetően a nagy fényerejének. A képernyő eléggé tükröződik, de ezen a nagy fényerő valamennyire úrrá tud lenni. Betekintési szög terén nem erős a tévé, így inkább csak középről ajánlott nézni. A C765 árkategóriájában körülbelül egyedüliként rendelkezik mini LED háttérvilágítással és kiemelkedő kontrasztaránnyal. A fényereje is jóval nagyobb, mint a konkurenciának, ezért HDR-re és Dolby Vision-re is tökéletesen használható. A játékosok is megkapnak mindent, amire csak szükségük lehet, többek között natív 144 Hz-es képfrissítést, a VRR minden formáját és tökéletes PC módot teljes értékű kroma átvitellel. A C765 megtartotta a TCL tévék jó szokását, és személyében ismét egy árkategória bajnok tévét tisztelhetünk.